Első nap az első bében. Haja, haja, hé, megnyílott az első bé. Vackor hátán iskolatáska, apró lépteit szaporázza, szeme előtt nagy fehér tábla, kökörcsin utca, olvassa Vackor. egy fiam, az iskolába, Megy, megy, megy az apró, megy a bogyos, lompos, loncsos és bozontos piszén piszekölyök, mackó. Iskola előtt megáll. Nézdegéli a kapuját. No hát, mondja, ilyen csodát nagyobb, mint az óvoda. Indulás vackor nosza, s a kapun besétikál. áll. Haja, haja, hé! orra előtt kitárt ajtó, rápingálva, első B. Ajtóban néni, demény Eszter, int a s nevén szólítja. Ha hívlak akkor, gyere is vackor, ne kelljen hívni téged ezerszer, tanító nénid leszek, gyere te mackó gyerek. Oda ben első bések vidáman nevetgélnek, nagy Balázs egy, Kormos utca kettő, Keszthelyi Dani három, Hideg Kuti Márti négy, Zelnik Bálint öt, Parancs Panni hat, Domokos Matyi hét, Maros Donka nyolc, Csukás Pista kilenc, Zahár Zsófi tíz. Tíz, tíz, tiszta víz, sok gyerek, sok cseprő, apró, tizenegyedik közöttük az a bogios, lompos, loncsos és bozontos piszém. Piszek kölyök, mackó! A sok benti suttogás lesz végül nagy zajongás. Sűrű a kedv az iskolapadban, s amikor belép, pisén, pisénk, viháncos, harsány nevetés csattan. Haja, hé, nézzétek, ez egy mackó gyerek! De akkor Eszter néni az osztályt végigméri. Első B, figyelem! most egy kis csend legyen. Ez a kis mackó vackor. Nagy kár, hogy ilyen bogyos, hogy a bundája lompos, hogy loncsos és bozontos, de csöppet se kolontos. És ha okosak vagytok, nem nevetitek akkor, igazán nem tehet róla, hogy ilyen az a bunda. De ő már többet is tud, mint az, hogy brumma, brumma veletek együtt megtanulja, amit tanulni kell. Hát ezt a piszét társnak csak fogadjátok el. Vackort domokos Matyi mellé leülteti, mivel hogy őt a csöp bocs már régen ismeri. Előtte Csukás Pista ül, mögötte Zahár Zsófi ül, a katedrán pedig Eszter néni ül egyedül az osztály könyvet kinyitja, és apró gyöngybetűkkel mindük nevét beírja. Egyszer csak Vackort kérdezi. Mi a papád neve? Vackor zavartan dünnyögi. Mackor az ő neve. Mi a foglalkozása? Mond. Az bíza medveség. Erre kitör a nevetés, hogy belezeng az ég. Milyen medveség, kis piszém, Hát, izé, Erdei. Vackor, az nem foglalkozás. De hiszem, medve a papám, barna bundája van neki. Akkor esternéni föláll, és Vackort megsimítja. No, ő le szépen, kis piszém, s nevét a könyvbe írja. Ismerkedik egymással a sok nyüzsgő gyerek, de vackor áll közöttük hüppögve pityereg. Domokos Matyi kérleli. Ne sír, kis bogjósom, ez ittem már nem óvoda, ha nevetnek, nem néz oda, semmit ne védj zokon. Zahár Zsófi is mosolyog, s vele kormos luca, aki a padban imbolyog, mint egy kölyök ruca. Végül megenyhült csöp szíve, s már velük nevet. Dúdol velük hazafelé egy kedves éneket. Egy boszorka van, három fia van, iskolába jár, az egy másik bocskort varni megy, a harmadik ül a padon, fújja nagyon, de szép hangja van. Dana, dana, dan. Fényesen sütött a nap, igen magasan tetszett neki az az ének, s örült, hogy a kis medvének fényes kedve van. És hazament akkor, ebédelni vackor.